Fegyvert a kézbe. Szűk a hely, így. Tárat a markolatba. És Azaz szállt hátra. Erősen. Azaz engedd vissza. Azaz célozzál. Ezen sincs biztosító? Nem használjuk itt a lőttéren. De jaj, bocsánat. De van rajta. Aha. Tehát folyamatosan húzod. Célra nézem. Aha. Célra tart a cső. Hogyan? Hajrá! Gergő. De hát ez hogy? A földet lőjed. Vannak feketében is azért. Azaz. Jó. Jó. Tárat vett ki. Ja, hátul maradt. Jó. Aha. Tárat vett ki. Kukucska. Szálakasztót rögzített, enged vissza. Ez. Jaha. Így a hüvelykójad a másikkal. Azért ezzel már jobban szólt egy kicsit. Ja, És ez a akkor, biztosító. és akkor tára legyen. Ez a biztosító, de ezt nem használjuk a Igen. lőttére.